Sme počúvali krásne melódie, ktoré vám zahral Csaba Nagy a nasledovali štátne hymny a báseň v podaní Rolanda Bordása. Tisztelt jelenlévő, kedves vendégeink, hölgyeim és uraim! Nagyon sok szeretettel köszöntöm kedves minnyájukat második Rákóczi Ferenc születésének 335. évfordulója tiszteletére rendezett emlékünnepsége. A csodaszép tárogató zene. Ezt hallhattuk műsorunk elején Nagy Csaba tárogató művész előadásában. A hírlövés és a himnuszok után egy csodálatos verset hallhattunk Bordás Roland tolmácsolásában. Reményik Sándor Eredj, ha tudsz című versét adta elő. Most felkérem nagy tisztelettel Kovács Máriát, Borsi község polgármesterasszonyát, nyissa meg az ünnep, aby otvorila dnešnú spomienkovú slávnosť. Vážené dámy, vážení páni, ctení naši hostia, dovolte mi, aby som z úprimného srdca privítala všetkých prítomných na dnešných oslavách. Oslavujeme 335. výročie narodenia kniežaťa Františka Rákócziho II. Pri tejto príležitosti dovoľte mi, aby som vás srdečne privítala a aby som privítala našich cenných hostjov. Tisztelt Hölgyeim, Uraim, kedves vendégeink! Engedjék meg, hogy mindenkit nagy szeretettel köszöntsek ezen a gyönyörű napon. Minden igaz, hazaszerető, országunk régi, dicsőséges szabadságát óhajtó egyházi és világi, nemes és nemtelen, fegyverviselő és otthonlakos, becsületünkön tapadó, sónkat, kenyerünket elvevő, életünkön uralkodó és kegyetlenkedő birodalom ellen fogjon fegyvert. Második Rákóczi Ferenc 1703-ban a brezáni várban kiadott kiáltványából való az idézett részlet, mellyel köszöntöm a meghívottakat, a megemlékezés szervezőit, valamennyi jelenlévőt. Helynek börtönébe, bezárták a fejedelmet. Ott őrizték nagy Rákóczit, nem adtak név.